láb. Kulcsold a lábát. Sára, egyből meg fog indulni. Jó? Egyből, indulj! Fordulj! Balra mehetsz elé! Ne engedd meg! Sára, egyből indulj! Foroggal! Egyből, indulj, Sára, indulj el! Indulj el, Sára! Oda, húzd! Láb közé! Így aztán a különböző nők, Gonda Gergely 10 ponttal. Sára, ez jó lesz! Forogdobás! Forog! Rögtön kell indulni, Sára, nem kapaszkodunk vele össze! Rögtön! Indulsz! Húzd, Sára, húzd! Jó!